Európában, képzeld be, végigjárjuk a forradalom helyszínét. Fülünkben ocság a csatazaj, és átnyelő szívünket a fájdalom, amikor az aradi utánra gondolunk. A mai műsorunkkal mi is ezeket a nevezetes képeket szeretnék megmutatni, ami a kicsiknek és a nagyoknak egyaránt jelent március 15-ével. Ha most feltennék a kérdés, ki a forradalom ötletköltője, valószínűleg mindannyian Petőfi Sándor nevét mondható. Emlékezzünk most rá. A március Petőfi óra, ha süt a nap, ha fúj a szél, ő lebeg a napsütésben, és a szél szavával ő beszél. Nincs március Petőfi nélkül, egy 100 éve már, az ő szemében látjuk, hogy a madárkábokkal száll. Nincs március Petőfi nélkül, ő költötte el a hónapot, és olyan lett, amilyenek az ő nagyságokat. Ha itt az ünnep, emlékezzünk el, a gyárunk vajon el. Ha itt az ünnep, lelkünk végigben néz, ha de az sem baj, hogy most élek, a magyar bennem szív és lélek. Ma nem kell csatába menni, de a hazáért a szabadságot majd most is lehet tenni. Csarja Petőfi, sírod a kázok, szólj még egyszer a szabadságot! Volt valamikor egy régi világ, akkor élt apám, dédapám, nagyapám, tették a dolgukat, nem kérdeztek semmit, tudták az életet, jó volt magyarnak lenni. ...1848 tavaszán Európában kitört a forradalom. A népek függetlenségre, önállóságra vágytak. Milánóban, Prágában, Velencében, Bécsben feltámadt a tenger. Feltámadott a tenger, népek tengere, kiesve egek s földre, kiad hullámokat fel, rémítő eleje. Látjátok ezt a táncot? Halljátok a zenét? Akik még nem tudjátok, és megtanulhatják, hogy hogyan mutatni. Leng és ülök a tenger, hátulnak a hajók, süllyednek a pokolra. Árgót is a vitrának megfognak a ló. Mondom, te őszömisz, toljon ki magadat, mutas mélységes modellet, és dobáld a felleteket. Őszint tartékodat, érezd vele az égre, és öröktanúságú, habál a földön gája, és amil a víznek árja, azért a víz az Úr. Kemény szél fúj, megválnak a szikra. Vigyázzatok a házaitokra, hát ha mire a nap lehanyatlik, tűzben álló tetőtől talpig. Édes hazám, régi magyar rendszer, alszik-e csak a vitését benned? Vagy apáink halálába elhat, illik emlékokra akar. Magyar nemzet, ha látkerül a szart, nézzen megint, ami volt el lecskor. Ó, magyarok Istene, adj el itt, hogyha a kenyértörés elkezdett, hogy az égbe uralkodó még te a magad és néped dicsőségére. Egy gondolat bánt engemet, ágyban bárnám közt halni meg. Lassan elvan jelnik a virág, amelyen titkos vérek fogarák. Elfogyni lassan, mint a gyermeszál, mert elhagyott üres szobában áll. Ne él halált adj Istenem, ne él halált adj én nekem, legyen fa, melyen villámút keresztül, vagy melyen szélvész savargít övestül, legyek főszint a hegyről,
folyóibe, egek ködegázó, mely dögés dönt le. tavaszán így gyülekezett az a forradalmi angyalodi csoport, élükön Petőfi Sándor jókai volt és beslegek vállalt, akiket már akkor is harci ifjaknak neveztek. Csak 3 voltak, de gondolataikkal elgyújtották az egész országot. Mindenhol végig söpört a forradalom. Lássuk, mi történt Pesten. Menjünk hozzám, szerkesszük meg a 12 pontot. Először a pillanatban, hazik elni akarunk, a szavunk, hagyjuk, hogy ma annyit a szavunk, szegyetenek, a rának diákok már vannak szinte álló szólók, hátradjávák jöjjenek a bárnak, szakadó esőből, a szakadottan előre, amelyet a szabadságban magyar veszük erőből, utcáról egyre nagyobb tömeg tart velünk, tépd le a láncot, akar jobban áll nekünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk.
A magyarok Istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Azóta viselik szívük fölé tűzalkók áldát, amit tiszteletük, gyerünk, mi is feltűztünk. Háromszínű magyar zászló, de kedves vagy nékem, bánatomban vigasztaló édes reménységem. Piros a vitézség, fehér a hűség, zöld jelenti a magyar minden reménységét. Háromszínű magyar zászló, de kedves vagy nékem, bánatomban vigasztaló édes reménységem. Büszkén zeng a jelszó, létre vagy a hangod. Isten ömjön, Isten áldjon, drága magyar zászló. Piros, fehér, zöld a zászló, álljon alá, aki magyar, háromszínű zászló alatt, bátor a szív, erős a kar. Ki a zászló az cára, aki legint, mint alája. Elgi volt a tömblöcböltön, jobbágyú ragaszkodni főzön. Rajta jó katonák, zászlón tengjen égre, verjük le az ellenséget, fusson messze végre. Kivívott eredményeket meg kellett védeni, mert elkezdődött a szabadság. Itt leszek! Itt leszek.
Feri. Itt leszek. Zsolti. Itt leszek. Bence. Itt leszek. Attila. Itt leszek. Milán. Itt leszek. Gábor. Itt leszek. Kornél. Itt leszek. Dávid. Itt leszek. Itt leszek. Szabadság, a magyar nemzet, hitvány ki mást akar, így haza, itt az idő, Isten veled, szép ifjú hitvestvérem, kardot ragadt repült, rohan, háromszínű szent jelen, követte hősül ott, ahol acélzőrejben, ányudőrejben, füstölő tűzzel zakatol a harci pokol. A földön is harag, az égen is harag, itt volt piros vér és piros tapsugarak. A lemenő nap, hogy vadbírból ragyog, előre katona, előre magyarok. 1849 nyár végére minden remény elveszett. Ferenc Zsózsef osztálycsászár segítséget kért az oroszoktól. Valódi seregük elvérzett a többszörös tudára szembe. Nem tudtuk megvédeni a kivolszolódságunkat, pedig sokat védettüket aztán valakinek a nevét megőrizte az utókor, még mások vértelő áldozták le életüket a hazáért. Dicsőség nektek, bátor